Vannak napok, amikor a világ nehezebbnek tűnik. Amikor a tested ólom, a lelked tompa, és úgy érzed, mintha a világ fakog lenne, mint máskor. A tükör sem mindig a jelent mutatja. Néha a múltat is visszatükrözi. Emlékeket, melyek egyszer erőt adtak. És most csak kérdez. Ki voltam akkor, és ki vagyok most? Vajon közelebb kerültem ahhoz az emberhez, aki lenni szeretnék, vagy épp távolodom? A megszokott rutin egy kis biztonságot ad. Egy kávé, egy mély lélegzet, egy ajtó, ami kinyílik. A világ ugyanaz, én mégis másnak érzem magam benne. Mintha minden egy kicsit nehezebb lenne. De haladok tovább, mert ez az egyetlen irány. Vannak napok, amikor egyszerűen semmi sem áll össze. Amikor minden, ami tegnap még biztos volt, ma széthullik a kezed között. Próbálod újra és újra, de mintha a világ ellened dolgozna. Mintha valami azt súgná, nem ma, nem most, talán nem is neked. És egy pillanatra elhiszed. Egy pillanatra eljátszol a gondolattal. Mi lenne, ha most feladnád? Ha egyszerűen kimondanád, hogy elég volt? Hogy majd holnap vagy soha? Mert néha ez tűnik a legkönnyebb útnak. De aztán csend lesz. És a csendben ott van valami más. Nem hangos, nem látványos. Csak egy érzés. Egy emlék. Egy régi ígéret, amit magadnak tettél. És akkor rájössz. Nem azért indultál el ezen az úton, mert könnyű volt, hanem mert fontos. A tested fáradt, a lelked kimerült, de mégis ott van benned az erő. Az a kicsi makacs darab belőled, ami nem enged. Ami nem hagyja, hogy elengedd mindazt, amiért eddig küzdöttél. A nehéz napok elmúlnak, a kételyek elcsitulnak, de az a pillanat, amikor úgy döntesz, hogy mégis tovább mész, az veled marad.